Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban egy igazi érdekességet mutatok be nektek H0 építési nagyságban. Alapvetően nem gyűjtök magánvasúti mozdonyokat, leszámítva az 1 Metrans Herkulest, amit ajándékba kaptam régebben, nincs is magánvasúti vontató járművem. Én elsősorban az államvasúti járműveket preferálom, mert az ő felhasználhatóságuk számomra sokkal széles körűbb. Van azonban egy olyan mozdony, ami egészen különleges ilyen szempontból, és ez nem más, mint az LTE 185-528-as pályaszámú Trax 1-es mozdonya. A fellelhető információim alapján az első hazánkban engedéllyel rendelkező modern nyugati magánmozdonyt tisztelhetjük személyében, aki 2007 elejétől kezdett el hazánkban is dolgozni, és egészen 2015-ig az LTE színeikben járt be hozzánk. Pár szó az eredeti mozdony történetéről. A Trax F140 AC1-es típusú két áramnemű villanymozdonyt 2003-ban gyártotta a Bombardier, 2004-ben vette át az Alpha Trains, akitől még ebben az évben bérbe is vette az osztrák LTE, akik a Hermin becenevet adták a mozdonynak. Az LTE-nél egészen 2015 közepéig dolgozott a mozdony, ezután pedig a TX Logistic vette bérbe, ekkor került le az oldaláról az LTE logója is. És akkor most nézzük a modellt. A Trix gyártmányú mozdony a gyártó egyencsomagolásában érkezik, a dobozban a teljesen készre szerelt mozdony mellett mindösszesen egy kis használati útmutató füzetkét találunk. A mozdonyt kézbe véve le sem tagadhatná a modell, hogy egy teljesen fém járművel van dolgunk. A Trix Märklin a mai napig nem csak a járműveinek az alvázát, hanem ugye a teljes járműszekrényt is fémből készíti. A modell első ránézésre számomra nagyon jól visszaadja az eredetit. A fő forma, az arányok rendben vannak, azonban mivel egy kvázi hobbi kategóriás járműről beszélünk, a részletek terén azért találunk bőven kompromisszumot. A tetőn a főbb dolgok meg vannak jelenítve, azonban számos helyen találunk egyszerűsítést. A tetővezeték egy egybeöntött műanyag elem, ami meglehetősen vaskos. A porcelánok nincsenek külön festve, ugyanolyan anyagában színezett piros színűek, mint maga a tetővezeték. A vezeték és az áramszedő között nincs meg az átkötés, és az áramszedő melletti szigetelő porcelán is vezeték nélkül árválkodik csak úgy magában. Maguk az áramszedők is kompromisszumosak. A palettájuk nem a Traxokon találhatóival azonos kialakítású, és a karok is csak jellegükben hasonlítanak valamennyire az eredetihez. A kürtök ugyan külön elemek, a tetőantennák azonban hiányoznak. A tetőn található szellőző szépen kidolgozott és külön ezüst színűre festett elem. Egyéb iránt szerintem a tető alapvető formája rendben van, láthatóak rajta azok a kis kocka alakú elemek, ezek meg vannak jelenítve, de messze nem olyan finom a rajzolata, mint mondjuk a Rocco Trax 1-es mozdonyánál. Oldalt sok látnivaló nincs, hiszen az eredeti gép oldala se tartalmaz túl sok részletet, teljesen sima. A vezetőállás környékén a kilincseket és a kapaszkodókat a Trix a mozdonyszekrénybe öntötte, és utólag tamponozással emelte ki. Teljesen hiányzik sajnos lent a kis fellépő lépcső a vezetőállás ajtaja alatt. Fent a kis szellőzők kidolgozottak, de az ő rajzolatok is picit elnagyolt. A mozdony elejére rátérve vegyes a kép. A kapaszkodók különálló elemek, ez mindenképpen pozitívum, azonban anyagukban színezett műanyagok, ezért egy picit elütnek a mozdonyszekrény színétől és textúrájától emiatt. Az ablakok víztiszták, bent egyszínű szürke vezetőállás imitáció található. Az ablaktörlők ráöntött elemek, ez talán a helyzetüknek és kialakításuknak köszönhetően annyira nem zavaró szerintem. A mozdony melgerendáján a kis trepnik egybeöntött műanyag elemek, textúrát felülettel. A kapcsolószerkezet és a fékcsövek szintén ráöntött és erősen csonkolt elemek, maguk a csövek nincsenek is kidolgozva, csak az Ackermann váltó található meg itt. Hiányoznak a sarkoknál lent a kis fellépő lépcsők és a vonatfűtés csatlakozói is, ezen kívül az ütköző alatt titolató személyzet számára kialakított kis kapaszkodó sem található meg. A pályakotról szintén egy eléggé egyszerűsített darab, és a formája ráadásul nem is teljesen pontos. Itt a mozdony mindkét végén áttört kotró van, cseledarab nincs, és nem is úgy van tervezve, hogy ez megoldható legyen
utólag egyszerűen. A mozdony alvázán látható a legjobban szerintem, hogy ez egy hobbi kategóriás modell. Itt a trafóház mellett a két akuláda található csak meg, ezeknek a kialakítása is eléggé elnagyolt, az alváz vezetékezése és az egyéb lent található kapcsolók, kiegészítők, csövek teljesen hiányoznak onnan. A homokoló rádái ugyan a kaszni alján a főkeretre öntötten vannak megjelenítve, de mélységük nincs, csak egy vékony elemként vannak oda ráöntve. A forgóvázak meglepően szép rajzolatúak, de róluk is bizony hiányoznak a kiegészítők. Pluszpont itt szerintem, hogy a kerekek oldala mart, nem csak tamponozással került fel rá a tárcsafék imitáció, mint ugye a Pico mozdonyán. A modell festése alapvetően szerintem szépre sikerült, a felület egyenletes, a selyemfényűnél picit fényesebb, és a műanyag modellekhez képest van egyfajta valódi fém hatása az egésznek. A maszkolások szépek, semmilyen pontatlanságot, ködölést nem láttam a mozdony mintájánál. A feliratozás is első osztályú. Mind az alváz feliratok, mind az oldalsó logó tűéles és pontos. A vezetőállás oldalánál az üzemben tartó apró betűvel szedett adatait is tökéletesen el tudjuk olvasni, ezen a téren szerintem nincs szégyenkezni valója a modellnek. A mozdony gyárilag digitális, és az alaplapra integrált multiprotokoll dekóderrel van felszerelve, ami képes mind analóg, mind DCC, illetve MFX üzemmódban is működni. Funkciók tekintetében mindösszesen menetirány szerinti világítás van, amit a gyártó furcsa módon sárga fényű ledekkel oldott meg. Zárfényünk nincs. A beépített dekóder egy viszonylag egyszerű egység, a címállításon és pár alapvető paraméteren kívül annyira részletesen nem szabható testre, mint a nagygyártók dekóderei. A dekóder szabályozása is igényel némi megszokást, az indításnál sajnos picit durván indul meg a mozdony, de utána már szerencsére egyenletes a gyorsulás és a haladás is. A mozdony szétszedése nagyon egyszerű. Alul található egy csavar, aminek a kicsavarása után a kaszni egyszerűen leemelhető, és elénk tárul a belső. Középen a kis nyáklap az integrált dekóderrel, amihez két flexibilis szalagkábellel kapcsolódik a két oldali világítást tartalmazó nyák. Középen egy egyszerű motor található, itt pluszpont jár a gyártónak a lendítőkerékért. A motor kardánokon és csigán keresztül hajt ki a forgóvázakba. Mind a 4 tengely hajtott, egy-egy tengely aszimmetrikus konfigurációban tapadógyűrűvel van ellátva. A mozdony vonóereje megfelelő, a 3%-os emelkedőn nálam 6 darab kerékáramszedő személykocsival még a legkisebb sebességen is biztosan feljött a Trax. A mozdony futása szép egyenletes, a kerekek centrikusak. A jármű lassú menetben sem rángat, azonban ahogy említettem előbb, feltételezhetően ugye a dekóder okán, az elérhető legkisebb sebesség picit magasabb, mint más mozdonyoknál, és az indulás a szokásosnál picit durvább. A mozdony nem rendelkezik rövid kapcsoló kinematikával, a kapcsolószerkezet egy fix pont körül forog el. A kapcsolófészekbe bármilyen nem szabványos kapcsoló behelyezhető, de a kinematika hiánya miatt még a rokó rövid kapcsoló használata esetén is jelentős távolság lesz az ütközők között. Pozitívum viszony, hogy semmilyen ív kombinációban nem akadnak össze az ütközők emiatt, illetve mind húzott, mind tolt üzemmódban biztosan használható a mozdony. A modell alapvető összeszerelési minősége megfelelő, és annak ellenére, hogy használtan vásároltam, én semmilyen hibát nem találtam rajta, valószínűleg egy gondos modellezői volt a jármű. Felhasználhatóság terén szerintem egy igazi magánvasúti Jolly Jokerről van szó. A mozdonyt elsősorban tehervonatok továbbítására használta az LTE, és legyen szó akár irányvonatokról, akár vegyes teherszerelvényekről, bármilyen az adott korszakban hozzáillő kocsikból kiállított szerelvényt vontathat. Hazai témában 2007-től 2015-ig tartó időszakot modellezve tudjuk felhasználni a járművet, így akár még mávos, de már trakciós tartós járművek mellett is megállja a helyét, és használhatjuk, amennyiben ugye fontos nekünk az autentikusság. A mozdonyt én szállítással együtt 92 euróért vettem, ez a vásárláskor
36 000 forintos árat jelentett. Ezért az összegért egy szerintem meglehetősen jó árérték arányú, masszív felépítésű filmmodellt kaptam. Részletességben, annak ellenére, hogy itt egy hobbi kategóriás járműről van szó, szerintem messze jobb a Trix-féle mozdony, mint a Picónak a modellje. Elsősorban a különálló kapaszkodók, a martoldalú kerekek, a lentkerékkel ellátott motor és a gyári digitális dekóder az, ami miatt a Trax 1-esek közül én erre voksoltam végül. Egyetlen negatívumot véltem felfedezni, ez pedig a beépített dekóder. Itt, ha szeretné az ember később hangosítani a mozdonyt, akkor vagy a gyártó direkt ehhez készített komplett új MTC csatlakozós panelját és a hozzájáró hangdekóderét tudjuk választani, vagy valami külsős gyártónak a paneljét, ezek jellemzően ilyen 5000 forint körüli árban vannak a külföldi oldalakon, ahogy néztem, és ebbe ugye tetszés szerint tudunk rakni egy saját dekódert, ugye akár a Digitools Trax hangdekóderét is bele tudjuk tenni. Sajnos egyébként mindkét megoldás ára vetekedik magának a mozdonynak az árával, így nálam egyelőre néma lesz ez a jármű egy ideig biztos. Érdemes még hozzátenni, hogy természetesen a Rocco-féle Trax 1-es minden téren lényegesen szebben kidolgozott, mint akár ez, vagy a Picónak a mozdonya, de ott ugye több mint dupla árat kell a Trax 1-esekért fizetni, és még az is érdekesség szerintem, hogy mind a Rocco, mind a Picó is kiadta konkrétan ezt a pályaszámú mozdonyt, azonban mindhárom gyártótól ezeket már csak másodkézből tudjuk beszerezni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!